Én sem, mert ott ülök abba a gecis padba. Megint kaptam egy egyes, nézze csak meg. Megbaszhatja az anyját az a nyomorék geci. Mit csináltam most? Mondja meg talán, hogy ide jön a sztoribál velem ez a faszopó geci. De a faszom ki van már megcsinálva. Gábor, csak egy minek járok ide, ha mindenre egyes fogok lenni a faszopó gecinél. Nem fogok járni Nikolába ezért valami. Na, köszönöm szépen. Rákus legyen a szíve. Ott fog mellette ülni a kórházban, hogy simogatom a... Ja, és biztos benne volt az is, hogy ebből készül a készül, hogy a kurvára benne volt. Mit légy szíves? Elvágom a kórházban. De a kurva anyjának